de megátkozlak, érted? Sötéten nézve rám a szél, a múltak árnya itt kísért, és hull, csak hull reál ezüst eső. Szabad egy táncra? Én a Balaton király vagyok. Egyik délután megyek az utcán, és látom, nem köszöntök már. Ó, a régi csimészet nem ismer engem meg. Nézik, mit nézek, aztán tovább mennek. Nézd már! Repül a lámpa! Kényes porcelán, és itt áll a zongorán egy fényes, rég lámpa. Talpán zöld betűk, én vagyok a fény, a tűz, hogy láss az éjszakában. Petróleum, lámpa, tü-tü-tü, milyen szép a lángja. Álmodtam vele. Sokat. De mintha nem emberi lény lett volna. Én mindig lánynak álmodom őt.